Jó estéket kívánok! Most itt nappal van ugyan. Szokatlan helyről jelentkezek be ma, mert itt hirtelenjével találtam egy nagyon érdekes dolgot, amit szeretnék így megosztani. Most éppen úton vagyok, egy ilyen túrán, egy párnapos túrán vagyok, egy nagyon érdekes geológiai képződményt jöttem el megnézni Sumbawan nevű szigeten, és hát ennek a részleteit majd, ha valaki akarja, akkor a csatornatagságin föltett speciális videók között fogja megtalálni, tehát csatornatagságiaknak fogom ezt, mert szerintem ez nem mindenkit érdekel, és hát a Patreonon. Ma viszont szakmai dologról lesz szó, és hát most ebben a környezetben fogom ezt elmondani. Én nagyon érdekeset vettem észre, nevezetesen azt, hogy pár nappal azután, hogy föltettem ezt a hasizsír problémáról szóló videót, nemzetközi hírű szakemberek is erről beszéltek. Nem azért, mert én föltettem, valaki félre ne értse, erről szó nincsen, csak egész egyszerűen az látszik, hogy ez a dolog most annyira az érdeklődés középpontjában van, hogy nagyon elismert a metabolikus egészség, az anyagcsere betegségek és hosszú élet titka vizsgálatával foglalkozó szakemberek is most ezzel foglalkoznak. Úgyhogy ebből szeretnék mutatni egy-két dolgot, mert nagyon jó gondolatok jöttek elő belőle, és hát meglátjuk, hogy hol vannak az azonos pontok, és hol vannak esetleg különbségek a között, mint amit én mondtam. Mielőtt belevágnánk, szeretném megköszönni az Orvos Intézetnek, hogy támogatja ezt a csatornát. Az Orvos Intézet egy jól felszerelt magánintézmény, ahol szakképzett szakorvosok látják el a betegeket, kevés vagy zéró várakozási idővel. No, tehát akkor csapjunk bele, és akkor mindjárt nézem is itt a kis telefonomon azt a YouTube műsort, ahol nagyon hasonló dolgokat mondtak, mint amit én. Közben föltettem itt a macskaszőrt a mikrofonra, mert azért van itt egy kis szél, és nem akarom, hogy ez a mikrofonban ilyen recsegést okozzon. Tehát először is elmondanám, hogy itt például kiket fogunk látni. Peter Attia az az illető, aki ezt az interjút csinálja. Ő egy kanadai orvos, aki nagyon komolyan foglalkozik a megelőző medicinával. Egészen újfajta koncepcióval áll a gyógyításhoz, illetve főleg megelőzéshez. Ilyen vonatkozásban eléggé hasonlónak érzem az ő ténykedését a sajátomhoz, bár ugye én messze nem vagyok a világhírű, mint ő. És hát a másik pedig Ethan Weiss, aki a Kaliforniai Egyetemen dolgozik, mint kardiológus, és szintén a megelőzésre fektet nagy hangsúlyt. Na most Peter Attia egyébként a Stanfordon tanult, tehát ez egy elég komoly, az első 5 amerikai egyetem között benne van. Ők fognak beszélgetni ma arról, hogy mi ez az egész történet a zsírokkal, metabolikus egészséggel, és így tovább. Tehát nézzük meg, hogy mi az ő mondani valójuk erről, és hát ugye ezt fogom én kommentálni. I generally tell my patients that there are 4 big pillars of risk in ASCVD. Smoking, hypertension, ApoB, and metabolic health. Itt tulajdonképpen az ateroszklerózisról beszél, és 4 fő tényezőt határoz meg ennek a létrejöttében: a dohányzást, az ApoB-t, tehát a kóros lipideket, már nem LDL-nek hívjuk, mert tudjuk, hogy nem csak az játszik ebbe szerepet, a magas vérnyomást hozza föl még tényezőként, és a metabolikus egészséget. Ugye ezzel foglalkozom én leginkább mostanában, ezzel a metabolikus egészséggel, ami azt jelenti, hogy mit eszünk, vércukor, hasizsír, és így tovább. Tehát ezek azok a tényezők, amelyek meghatározóak az érelmeszesedés létrejöttében. Az érelmeszesedés az pedig az okozója az infarktusnak is, az úgynevezett agyvérzésnek is, vagy szélütésnek, inkább talán ez a helyesebb. We as a species, one of our remarkable advantages in evolution was our ability to store energy. Without this capacity, we wouldn't exist. And so we have this vast network of subcutaneous adipose tissue, white adipose tissue, that is incredibly adept at storing triacylglycerides. Tehát itt ebben a részben azt mondja el, hogy milyen fontos az emberi evolúció szempontjából az a képességünk, hogy raktározni tudunk energiát, ugye a zsír. Tehát
Tehát az egész emberi szervezet az arra van beállítva, hogy raktározzon. Ha nem használja el, akkor raktározza az energiát későbbi időre, rosszabb időkre. Ugye ez már nagyjából megszűnt, főleg ugye a civilizáltabb országokban, de ez annak idején, az ősemberi környezetben ez egy teljesen más szituáció volt, tehát aki föl tudott halmozni zsírt, az jobban túlélt, amikor nem volt ennivaló. Different people have a different genetic capacity for how much they can store. So I kind of liken this to a bathtub. Everybody has a different size bathtub. And the water coming in the bathtub is how much you're eating, and the water leaving through the drain is how much energy you're expending. And if you're accumulating fat, you are, obviously consuming more than you're expending. But at some point you could fill that bathtub up and water can escape the bathtub. And that's when really bad stuff happens, right? That's when it gets into, the floorboards, the electrical stuff, and that's a disaster. And you don't need to get a lot of water out of the tub for really bad things to happen. Egy nagyon érdekes koncepciót mond, amivel meg lehet érteni a hízást, a fogyást. Ugye ezt ő úgy mondja, hogy ez egy olyan, mint egy fürdőkád. A fürdőkádból ugye fölül jön be a víz, alul meg kimegy. Na most, ami nem megy ki, az gyűlik föl. Tehát az lesz a zsír. Ugye a genetika pedig ott van ebben a dologban, hogy kinek mekkora a fürdőkádja. Tehát akinek nagy a fürdőkádja, ott elég sok zsírt tud tárolni, anélkül, hogy probléma lenne. A bőr alatti zsírról beszélünk, tehát amit korábbi videóban elmondtam, hogy annak a mennyisége nem okvetlenül kóros, a belső, a zsigeri zsír és az egyéb helyeken lévő zsír az viszont a kóros metabolikus helyzetet mutatja. Tehát még egyszer, fölül bejön, amit megeszünk, alul kimegy, ugye most ha kád hasonlatba gondolkozunk, alul kimegy, amit elhasználunk, és amikor túlcsordul, amikor már megtelt ez a raktár, ugye akkor kezd el esetleg máshova is rakódni a zsír. Tehát a genetika ott van ebben benne, hogy valakinek kicsi kádja lett, genetikailag, kicsi a kád, vagy nagyobb. Akinek nagyobb, az sokkal több zsírt tud eltárolni a bőre alatt, veszélytelenül, mert sokkal később fog túlcsordulni a kád, mert ugye túlcsordul a víz a kádból, akkor ott eláztatja a padlót, meg az elektromos vezetéket, és ki tudja mit. Tehát az egy komoly problémát okozhat. De akinek nagy a kádja, az elég sok vizet tud összegyűjteni, mielőtt kicsordulnak. Akinek kicsi a kádja, genetikailag, annak viszont hamarabb lesz problémája. És ez teljesen egybevág azzal, amit ugye a korábbi videóban elmondtam, hogy a külső zsírnak a mennyisége nem okvetlenül jelenti azt, hogy valaki metabolikusan beteg, a belső zsír az, ami problémás lehet. I think we've all appreciated for some time that there's a relationship in terms of risk and weight, that's imperfect, and BMI, right, that their BMI is not a great measure. Hát aztán itt Dr. Weiss elmagyarázza azt, hogy amit én is mondtam erről a BMI történetről, tehát a testtömegindexről, hogy ugyan általánosságban elfogadjuk azt, hogy aki kövérebb, az betegebb lehet, de valójában a BMI, a testtömegindex az nem árulja el, hogy valójában mi a helyzet. Ugye itt van egy egyéni zsírtűrő képesség, ez az a bizonyos kádméret. Tehát van, aki sokat hízhat, és mégsem beteg metabolikusan, nem anyagcsere beteg, nem alakul ki cukorbaj. Másnál meg egészen kevés zsírmennyisége a szervezetben már túlcsordulást idéz elő. És mondom, a genetika ebben ott van, hogy mekkora a fürdőkád, amit örököltünk. Ezt 9 órája tették fel, amikor én most beszélek, 9 órája tették fel, tehát jóval azután, hogy én föltettem a videót. Ugye ezért örültem meg nagyon ennek, mert szoktam nézni ezt a csatornát. Nagyon megörültem ennek, hogy pont 2 nappal később ők is elkezdtek foglalkozni ezzel a kérdéssel. Tehát úgy gondolom, hogy nagyon helyén való ez most erről beszélni, mert ez egy olyan irány, ami sok mindent megoldhat. When people have truncal obesity, elevated triglycerides, depressed HDL cholesterol, elevated blood pressure, and elevated glucose levels, this thing we're going to call Syndrome X
and it seems to be a remarkable predictor of all of these chronic diseases of aging. But at a minimum, I think everybody should know where they stand on those things. And by the way, even though metabolic syndrome is defined as having 3 or more of those, having one of those, if you look at all the meta-analyses of all-cause mortality, cardiovascular mortality, cancer incidence, dementia incidence, all of these things all point in the same direction. Once you have metabolic syndrome, you're at an increased risk of everything. Itt egy másik podcastban beszél a metabolikus egészségről, tehát ugye arról, hogy az anyagcserénk rendben van-e. Itt, ami nagyon lényeges ebben a kérdésben, az az, hogy ha valakinek el van csúszva a metabolikus egészsége, el van csúszva az anyagcseréje, ugye cukorbaj, inzulinrezisztencia, stb. Ez nem csak önmagában a cukorbajnak a problematikáját fogja előhozni, hanem az összes többi súlyos, krónikus betegségnek a kockázatát is megnöveli. Tehát ahogy elmondja Peter Attia itt ebben az interjúban, hogy gyakorlatilag arra mutatnak a vizsgálatok, hogy akinek nem jó a metabolikus egészsége, annak a rák, a kardiovaszkuláris, tehát szívérrendszeri betegségeknek a rizikója, halálozása sokkal nagyobb, mint egyébként. Tehát megnöveli, potencírozza, fölerősíti ezeknek az egyéb problémáknak az effektusát, a hatását, és megnöveli ezeknek a halálozását. Tehát, hogyha valakinek inzulinrezisztenciája van, cukorbeteg, akkor az összes többi ilyen nagy rizikófaktor még nagyobbra nő. Óriási jelentősége van annak, hogy mit eszünk, hogy hogyan eszünk, testgyakorlásnak, tehát az edzésnek. Ez nálam személyesen, én megmondom, ezzel nagyon nagy bajaim vannak, mert egész egyszerűen itt nem találok helyet, nem találok módot, időt arra, hogy rendszeresen testedzek. Már azon gondolkodtam, hogy veszek egy ilyen szobaizét, egy ilyen futógépet, és akkor azon fogok gyalogolni, vagy valami ilyesmi, mert azt legalább meg tudom csinálni, tudom én, légkondiban, mert kimegyek, a 35 fok van, hát ott ki a rosszabb akar gyalogolni, hát, szóval ez nem egyszerű. Meg hát olyan helyek vannak itt, hogy hát ez nem igazán gyaloglásra való, mert állandóan figyelned kell, hogy ne lépj bele egy lukba, hogy kitörjed a bokádat. Na most arról nem is beszélve, hogy 1 millió motorbicikli zizeg bármerre mész. A nemzetközileg elismert szakemberek ebben a kérdésben teljesen egyetértenek abban, hogy a metabolikus egészség, az anyagcsere rendbetétele az egy kulcskérdés. Tehát amiket már unalomig mondogatok itt, hogy a feldolgozott ételeket el kell kerülni, a nyers, meztelen cukrokat, szénhidrátokat el kell kerülni, mik ezek ugye a cukros italok, cukrozni az ételeket, ezeket a finom pékárokat, fehér lisztből csinált, finomított lisztből csinált pékárokat elkerülni, tésztát keveset, az már kevésbé rossz, nem annyira rossz. A növényi eredetű élelmiszerekből kihagyni a magas glikémiás indexűeket, gyümölcsöt olyat enni, aminek van valamilyen járulékos haszna is a rosttartalom, vagy egyéb hatóanyagok szempontjából, tehát mondjuk, ugye, ez a rossz példa nálam mindig a dinnye, mert az csak víz és cukor, tehát abból semmit nem lehet fölvenni, csak meglökni vele a vércukrot, és ezt a dinnye kedvelők akármit hisztiznek itt a csatornán, a komment szekcióban, ez akkor is így van. Tehát van más is ilyen, tehát például én ehetnék itt orba-szájba ananászt, mert van állandóan, de nem eszem, mert baromi sok cukor van benne, így kell vigyázni a mangóval is. A mangóban ugyan elég sok a rost, de meg egyébként az ananászban is, de visszafogom magam vele, tehát nem annyira, inkább ilyen banán is, hát akkor jó, hogyha az ember észre leszi, mértékkel leszi, és kicsit zöldebben eszi. Például kikértem tegnap este egy ilyen zöldség keveréket, ezt csapcsajnak hívják, ez egy ilyen, hát mindenféle zöldséget összeabriktolnak, és megpárolják, és akkor gyakorlatilag ennyi. Szoktak néha tenni bele ilyen tengeri herkentyűt, vagy csirkét is. Na most, hát tegnap
kikértem, és hát ilyen édes szósszal volt az egész leöntve, de valami rettenet, ahogy kinézett. És ezt nem tudtam megenni. Más helyeken, mikor kérem, akkor pedig tökéletes, tehát semmi gondja nincsen. Na most nyilvánvaló, hogy nem önmagában ezek a zöldségek, gomba van benne, meg répa, meg brokkoli, meg ki tudja mi, káposztafélék. Ezek önmagában nem lökik meg a vércukrot, de ráöntik azt, ami meglöki egy ilyen édes kis nyomvat szószt. Nem tudtam megenni például azt sem. Ezekben a növényi magolajokban megsütjük a krumplit, ahelyett, hogy mondjuk egy ilyen párolt krumpli lenne egy nagyon pici olívaolajba megforgatva ezzel a petrezselyemzölddel, messze nem ugyanazt fogja létrehozni, mint egy sült krumpli. Tehát ezeken el kell gondolkodni az embernek, el kell a saját életén gondolkodni, a saját egészsége, hogy mit teszek meg, és mit inkább nem. És akkor tudom, jönnek a kommentelők, én értem én ezt, hogy hát egy átlag ember most mit tud csinálni, bemegy a Spárba, meg a nem tudom én Lidlibe, és akkor ott mit lehet venni. És akkor előbb-utóbb oda kerül, hogy hát eszik valami ilyen gyári feldolgozott akármit, ugye? Aztán arról nem is beszélve, hogy ez a rettentő, sose látott infláció, ami Magyarországon van, ami főleg ugye az élelmiszerekre vonatkozik, jó megdobta az árakat, hát nem egyszerű. Pláne ami az ilyen metabolikus dolgokat rövid távon gyorsan helyre rakni, ugye a keto diéta, hát ahhoz is azért zsírtartalomról mit kanalazzuk, a vajat, hát ezt nem lehet megenni így. Tehát ugye ahhoz kell valami fajta vívőanyag, az a hús, zsíros húsokat enni, zsíros halat, mi ez a lazacot, ki tudja ezt megcsinálni? Senki. Ha hazudok, nem igaz, hogy senki, mert van, aki meg tudja csinálni, de általában az emberek nem. Én nem tudnék anyagilag itt sztéken élni hónapokig, meg ilyen-olyan jó tojás, rendben van, ott azért az emberek el kell gondolkodni egy kicsit azért az apobén, tehát a koleszterin, bevitt koleszterinen, vagy avokádó itt van, olcsón, az is egy nagyon jó a keto diétával, de otthon, hát ki tudja. Nem biztos, hogy fogyni fog tőle az illető, ezt hozzáteszem, tehát ez a keto diétás fogyás, ez egy mítosz, tehát nem mindenki fogy le tőle. Abba is vissza kell venni a bevitt kalóriából, még akkor is ez most zsír és hús és ki tudja mi. De önmagában az, hogy aki elkezdi ezt és komolyan veszi, azt kiteszi ezeket a gyári élelmiszereket egyből a diétájából, és csak természetes eredetű dolgokat eszik, ez már sokat segít. Most itt nem ezen Norbi témákról beszélek, aki ilyen édességet, meg keto süteményt árul, ez hát ilyen a világon nincsen, ez a legnagyobb hülyeség, amit hallottam, tehát ennek semmi értelme nincsen. Lehet, hogy tényleg nem tartalmaz annyi szénhidrátot, mit tudom én, nem analizálgattam ezt, de eleve az, hogy még édesítővel is fenntartani az édes utáni vágyat egy ketózó embernél, hát nagyobb hülyeséget nem tudok elképzelni. Tehát ezeket az ilyen módszereket, ezeket el kéne felejteni, meg a szisztémákat. A szisztéma az, hogy elmész a piacra, meg a henteshez. Ez a szisztéma, komolyan mondom. És ez a legfőbb ok, amiért még mindig itt vagyok Balin. Most ugyan ilyen utazáson vagyok, de tulajdonképpen ez a legfőbb szempont, hogy olcsón, jó minőségű, kistermelőnél termett zöldségfélét lehet kapni, meg lehet kapni halat viszonylag tűrhető áron. Hát aztán már marhával már nem annyira vagyunk jó helyzetben, mert ezek ugye a baliak azok hinduk, tehát én nem, azt nehéz hozzájutni, persze olyan külföldieknek szóló üzletekbe meg lehet kapni baromi drágáért az ausztrál marhát, de hát az megint felejtős. Hát vagy pedig van disznó, de hát az meg olyan, hogy mondjam, vettem egyszer ilyen darálni való húst, le is daráltattam, de ez olyan mérhetetlenül, hogy mondjam, nem higiénikus környezetbe árulgatják ezt, hogy az emberek nem nagyon van kedve, mert az még csak hagyjál, hogy jó, megmosom, meg megsütöm jó alaposan, de mi van akkor, hogyha mondjuk a disznónak az egészséges állapota nem olyan volt, aztán valami ki tudja milyen férges volt, hogy rosszabb tudja, és ez mennyi ilyen sütéssel tűnik el belőle tényleg,
ezeket én nem tudom, és szóval ez rizikós, tehát itt azért nincs az a habci szabvány, mint mondjuk Európában, hogy bizonyos feltételeknek meg kell felelni, disznó ki van csapva, tudom én, udvarra, vagy akárhol, aztán fölnő. Én nálam ez a probléma. Bejön, és ami kijön, én nem zabálok, nem eszek túl sokat. De még az is sok. Ez a helyzet. Tehát nekem valószínűleg nagyra van szabva a kád, de már úgy elértem a felső szintet, és hát hízni nem hízok, annyit azért sikerült elérni, hogy egy balanszba vagyok, de le kellene még majd csökkentenem a saját bevitelemet, hogy ha esetleg fogyást akarok produkálni, azt szoktam nézegetni, hát annyi amennyi, nem megy följebb, tehát ez egy jó hír, teljesen mindegy, hogy mit eszek. Viszont hát a mennyiséget le kell csökkenteni még ezekből is. No, hát ennyi volt a mai történet, és amiben tetszett ez a videó, akkor nyomja egy lájkot, a Patreonon nagyon szívesen veszem, hogyha támogat valaki, vagy éppen a csatorna tagság is sokat segít a csatornának a működésében. Köszönöm szépen a figyelmet, jó éjszakát, sziasztok!